Szeretlek. Milyen sokszor sok embernek használt szó, de valahogy ennek a szónak sokkal nagyobb súlya van, mint bármelyik másiknak. A szeretlek szót nem mondjuk csak viccből, dacból, ezt a szót sem a szánk, hanem csak a szívünk segítségével tudjuk kimondani. És mit is jelent számomra az, amikor azt mondom neked, Réka, hogy szeretlek? Szeretlek, amikor reggel kinyitom a szemem, szeretlek, amikor reggel felkelés után kimegyek neked sminkelés közben adni egy puszit, mert máshogy nem is indulhatna a napunk. Szeretlek, amikor azon puffogsz, hogy mit vegyél fel, mert délután olyan meleg lesz, de most reggel olyan hideg van. Szeretlek, amikor együtt megyünk haza, beszállsz mellém a kocsiba, és azt mondod, szia szerelmem, mert akkor bármilyen nehéz is volt a napom, onnantól tudom, hogy rendben lesz minden. Akkor is szeretlek, amikor pakolom utánad a széthagyott kávésbögréket. Szeretem, ahogy rám nézel az olajzöld szemeiddel, és ahogy rám mosolyogsz, mert akkor tudom, hogy minden rendben van a világon. A mindennapok során rengetegszer használjuk egymás felé a szeretlek szót, hiszen nagyon hasonló a szeretett nyelvünk. De most, amikor már szinte a feleségemként ülsz itt, gondoljunk bele, hogy ez az egymás felé kimondott szó mennyit is jelent a számunkra. Szeretlek, szeretlek a naptól kezdve, amikor megismertelek, és szeretni foglak életem végéig, napról napra egyre csak jobban és jobban, és ez így is lesz örökké. Köszönöm, hogy vagy nekem. Evez az élet tengerén, de kinek a sebán a szigetén. Legyen erőt tovább evezni, a boldogság szigetén kikötni. Drága dédikém mindig ezt a pár sort ismételte nekem, ha bánatos vagy éppen csalódott voltam. Igaza volt. Volt erőm tovább evezni egy nehéz és megpróbáltatásokkal teli időszak után, a jutalmam pedig te voltál. Akkor érkeztél, mikor a legkevésbé számítottam rád, de a legjobb időzítéssel robbantál be a szétszórt kis életembe, hogy rendet tegyél. Hazudnék, ha azt mondanám, szerelem volt első látásra, mert akkor még állarcot viseltél, de együtt sikerült ezt is levetkőzni. Köszönöm, hogy újra megnyitottad a kaput köztem és a családom között. Köszönöm, hogy mellettem voltál jóban, rosszban, és hogy melletted valóban önmagam lehetek. Fogadom, hogy támogatni foglak álmaid elérésében, és hogy soha többé nem kell a maszkod mögé bújnod. A mai nappal a szétszórt kis életünk puzzle darabkái a helyére kerültek, ezzel a sok fantasztikus emberrel, akik velünk ünnepelnek. Köszönöm, hogy a mai naptól kezdve viselhetem a nevedet, és ígérem, hogy boldoggá teszem az életedet. Szeretlek. With all the tides against you, you never thought you'd be much good for anyone, but that's so far from the truth. I know there's pain in your heart and you're covered in scars. Wish you could see what I do. 'Cause baby, everything you are is everything I need. You're everything to me. Baby, every single part is who you're meant to be. 'Cause you were meant for me, and you're everything I need. Las cuatro paredes de nuestro hogar no eran suficientes para aguantar. Llevábamos dentro algo más, picaba la curiosidad. Las cuatro paredes cayeron ya. Ay, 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 ay. Recuerdo el